Szép jó napot kívánok mindenkinek, hatalmas nagy szeretettel köszöntünk benneteket. Ma egy fantasztikus meghívottam van, Nemes Budavári Zsuska Budapestről. Képzeljétek el, egy olyan kozmetikus, aki már digitális, és hogyan lett digitális, mit akar ez? A mai interjú során ezt fogjátok hallani. Röviden magunkról én és a párom, Cseh Mónika vagyok, és a párommal Mário Bunyolóval megálmodtunk egy közösséget. Ezt úgy hívjuk, hogy NUMMG Social Lab, itt meg is mutatom nektek, a legelső offline képzésünkön kaptunk egy ilyen fantasztikus elismerést a résztvevőktől, a közösségtől, és körülbelül 1,5 éve hogy oktatunk különböző privát és szakembereket, meg akár cégeket is, hogy hogyan vigyék fel a szolgáltatásukat, a termékeiket a social térbe. És hát a Nemes Budavári Zsuskával pont így találkoztunk, képzeljétek el, ő mint kozmetikus megkeresett engem, hogy figyelj, én meg akarom tanulni, hogy hogyan tudok digitális lenni, és hogyan legyen több országból nekem jövedelmem a szalonon kívül, és már ez a hölgy annó hozott magával pár szépségiparban dolgozó szakembert, és ők voltak igazából az első csoport, akiknek megfogtam a kezét, és most már 1,5 éve, hogy vezetem ezen a fantasztikus virtuális social médiás úton. Zsuska, mesélj, hogyan jött az a döntés, hogy social media, és miért gondoltad egyáltalán azt, hogy te ezt megtanulod, és nem X szemét felbérelsz, hogy ő csinálja, vagy bármi, ahogy sokan csinálják azt, hogy van egy X személy, ő csinálja az oldalakat, stb. És akkor a szakembernek ezzel nincsen dolga. Te miért döntöttél másképp? Mhm. Hát, sziasztok! Tényleg az az igazság, hogy ugye 30 éve vagyok a szakmában, és nagyon, nagyon nagy vendégköröm van, és tényleg nagyon sok visszajáró vendég, és igazából én úgy éreztem, hogy egy picit már kinőttem a szalon falait, és nagyon szeretnék valahogy valami más, valami többet. Az élet több szempontból odatolt elém olyan dolgokat, ami miatt úgy éreztem, hogy valamit kellene kezdeni, tényleg nem csak a szalonon belül, és hát azt gondolom, hogy a social media, hogy így a virtuális színpad kinyílt, és nagyon-nagyon sok szakember található meg a különböző social felületeken. Tényleg, amikor az élet kétszer is adott egy olyan kis csavart, hogy az egyik a Covid volt, a másik egy külföldre költözés, akkor úgy voltam vele, hogy na, akkor mindenképpen valamit kell csinálni, mert a szakmámon belül, a kozmetikán belül nem fogok tudni dolgozni. És valamikor ilyen tájban ismerkedtem meg egy szuper partnercéggel, és a Mónikáékkal, ezzel együttemben, és láttam, hogy ők a social médián mennyire profik, és milyen lelkesek, és egyszerűen magával ragadott az az egész élmény, ez a közösségi érzet, hogy fú, azért tőlük szívesen tanulnék, és én tényleg azt gondoltam, hogy ez egyedül nem megy, tehát, hogy így a koromnál fogva úgy gondoltam, hogy azért ehhez kell egy kis mankó, egy kis segítség nekem, és én valahogy azt éreztem, hogy biztos, hogy nem tudja más az én dolgaimat úgy képviselni a social felületeken. Értem ez alatt azt, hogy mondjuk egy szakembert meg felfogadni, vagy tényleg egy tartalomgyártót megkérni, mert hiszen nem ismer engem annyira, és én azt gondoltam, hogy a kulcs az az, hogy tényleg önazonosan kommunikálni, és tényleg azt mutatni meg, hogy én ki vagyok, és ezt nem tudja egy harmadik személy megmutatni. Én hiába küldöm neki az anyagokat, hogy figyelj, ezt tedd föl, azt tedd föl, szerintem az nem lenne annyira hiteles, vagy nem az én szavaim lennének. És hát azért ez az elején nagyon félelmetes volt ez az út, mert én ilyen klasszikus social felület felhasználó voltam, hogy tényleg így tudjátok, a nyaralás, meg a családi rendezvények, ünnepségek, meg nagyon néha a szalomból kommunikáltam valamit, de az sem volt jellemző, hiszen teltházas vagyok a kozmetikában, és én nem arra a célra szolgált nekem ezek a felületek, hogy én vendéget szerezzek. De hát így, hogy az élet ilyen csavarokat adott, így azért tényleg kinyílt a szemem, hogy hát azért ezt talán lehetne szakmai szempontból is használni, és hát akkor elmentem ugye Mónikának a képzésére, és tényleg vittem már pár szakmai kollégát, mert úgy gondoltam, hogy itt értéket fogunk kapni, és milyen jól tettem, mert hát a legfontosabb egyébként, hogy megtudd azt, hogy a social felteken kiknek szeretnél kommunikálni, kihez szeretnél
és azt hiszem, hogy ez a legalapabb, hogy tud, hogy tényleg te kinek szeretnél segíteni, és ebben óriási segítség volt az alaptanfolyam, és aztán hát egyik tanfolyamot a másik követte, mert jöttek a sikerélmények, úgyhogy én nagyon szeretek veletek dolgozni, és olyan hálás vagyok, hogy annak idején ott elindult a közös utunk, és azért azt itt hadd jegyezzem meg, hogy azon kívül, hogy elképesztően hasznos, és szerintem tök sikeres stratégiákat mutattok és tanítotok, és abszolút jönnek az eredmények. Amellett azt is szeretném mondani, hogy szerintem az a zseni, hogy után követed az embereidet, hogy tényleg foglalkozol velünk, hogy kíséred egy kicsit az utunkat, és még onnan is a távolból, mikor már rég nem vagyunk a tanfolyamon, azért egy-egy kedves szóval, egy-egy kedves tanácssal mindig jön valami kis támogatás, és ez baromi jó érzés, hogy tényleg ott van a szíved, és ne engeded el a kezünket, csak már akkor, hogyha ténylegesen látod, hogy magabiztosan, önállóan tudunk dolgozni. Igen, ez nekem nagyon-nagyon fontos volt annak idején, amikor én is kikerültem a social médiába, és nagyon nehéz volt az első évem. Össze-vissza mindent kipróbáltam, amit egyszer lehetett. Followers vásároltam, linket raktam be, mindent is kipróbáltam, amit egyszer lehet. Addig, amíg rá nem bukkantam egy igazi vérprofira, Fraser Brooksra, és onnantól kezdve mi tőle tanulunk, és az ő képzését, az ő okosságát, az ő tanítását egy picit ráfordítottuk magunkra, a szépségipari szakértőkre is, és így születtek meg ezek a különböző kurzusok, és egy picit személyre szabtam az én saját kiinduló pontom miatt, mert ugye én mindig úgy gondolom, hogy nekem mire lett volna szükségem annak idején, amikor elindultam. És tényleg profi módon akartam volna kezelni az oldalakat, amin keresztül egy valódi bevételem van, és nem csak az, hogy szépen posztolok, szép helyeken vagyok, és nézettségem van. Social médiában nagyon sokan azt gondolják, hogy a nézettség a cél és a followers, hát most itt vagyok, és elmondom, hogy nem. Tehát lehet 1000 followersből sok ezer eurót csinálni, és lehet 100 000 követőből, vagy 1 millió követőből kevés pénzt csinálni, tehát a sok és a kevés az mindenkinek ugye érthetődő. Képzeljétek el, most láttam szembe jött velem egy TikToker hölgy, 2,5 millió követői tábora volt, és egyik napról a másikra feltörték a TikTokját, és eltűnt a jövedelme. Miért mondom ezt? Hogy ne azt keressétek, hogy te hogyan tudsz a social médiába a tartalmaidon keresztül pénzt keresni, mert az nem fog téged elvinni a szabad élethez, vagy ahhoz az élethez, ahol te anyagilag független vagy, és ki tudsz egy olyan életet építeni, amire te vágysz. Jó? Tehát ez fontos. Bármikor bárkinek fel tudják törni, el tudják lopni a profilját. Zsuskánál már ez is megtörtént, de hogyha te okosan kiválasztasz egy partnercéget, mint például, ahogy mi is kiválasztottunk egy megbízható partnercéget, utána néztük, lecsekingoltuk, rendben vannak-e a számai, nekünk fontos volt ugye, hogy tőzsdén is jegyezve legyen, tudományos alapok, tehát ez egy bűtés, egy wellness cég, hát gondolom tudjátok, hát ha nem a Zsuska nem lenne itt, nem hiszem most hirtelen utazásokat adnál, tehát ami gyönyörűen passzol a szépségipari szakmával, a Zsuska megvizsgálta, eldöntötte. Miért mondom el ezt? Mert kell egy high ticket terméked legyen, amit ugye a klienseidnek otthoni használatra tudsz kiajánlani. És ez viszont itt nincs pontosan, ahogy a Zsuzsi issza, de a Zsuska issza, ez az egyik terméke a cégünknek, amivel tényleg dollármilliómosok lehettek, hogyha megtanuljátok profit módon kezelni a különböző felületeket, jó? Tehát a Beauty Tech Akadémia, amit a Zsuska álmodott meg az egyik partnerrel, üzleti partnerrel, Horváth Zsuzsival, és a mi NUMMG Social Lab közösségünk eldöntötte, hogy készít direkt szépségiparba dolgozóknak egy olyan rendszert, egy olyan know-how-t, ahol bemutatunk nektek egy olyan stabil partnercéget, aki verhetetlen az öregedésgátlás terén, és nem csak,
a technológiai részén, és teljesen rendben van, több mint 40 éve a piacon van, mindig pontosan fizetett, és nagyon könnyen fel lehet vinni a social médiára ezeket a termékeket, ezeket a high-tech termékeket, mivel IoT, mesterséges intelligencia nagyon trendi, nagyon imádják, de ehhez kell egy stratégia, hogy hogyan vigyen fel a social médiára, mert ugye az oké, hogy mindenkinek van mondjuk 200-400, most nem tudom kinek, hogy egy kliens köre, de az még nem elég ahhoz, hogy te tényleg meg tud valósítani mondjuk azt, hogy egy évben elkeressél akár 1 millió dollárt, tehát hogy az azért nem elég, és gondolom nagyon sokatok nem arra gyúr, hogy a nyugdíjas évek alatt is még a szalomba járjon be és dolgozzon. Hát miért ne használnánk ki ezeket a felületeket, ahol tényleg értéket adva egyik részről, másik részről segítve egy közösséget kialakítani, őket segíteni, hogy tényleg szép legyen a bőre, egészséges legyen belül, kívül, szép legyen a haja, a szemöldöke, a szempillája, a körmei. Én járok körmöshöz, most ez a legújabb divat nálam, körülbelül 3 hónapja, és a hölgy, aki készíti, mindig megnézi, Jézusom, milyen egészségesek a körmeid. Hát igen, most mondok például egyet, tehát, hogy nekünk ez a cél, hogy minél több nőnek segítsük. Szépségipari szakembereknek viszont nekem az a tisztem, hogy őket segítsem, hogy a kommunikációjukat hogyan szűkítsük le, tegyük közérthetővé, amit mindenki megért, mert sokszor a szakemberek túlképzettek, túl okosak, túl magas nyelven beszélnek, és ezt a normál ember nem érti meg, és meg kell találni a szegmenseket. Nézzük meg egy picit, térjünk vissza, hogy Zsuska, te annak idején, amikor te elkezdted az utat velünk, akkor Instagram, Facebook, TikTok, milyen eredményeid voltak? Tehát azon kívül mondtad, hogy ugye hogy nem posztoltál, és most 1,5 éven belül sikerül ezzel, hogyha sikerül pénzt keresni, igen, ha nem, akkor nem. Tehát mi történt ez az 1,5 év után? Meséld el a te utadot, hogy hogyan fejlődött, és hát azt is, hogy elveszítetted az oldaladat. Szerintem nagyon érdekes lehet ez is. Hú, ez izgalmas volt, igen. Hát ugye elkezdtem építeni körülbelül akkor, ha jól gondolom, egy 1,5-2 évvel ezelőtt kezdtünk el együtt dolgozni, ha jól emlékszem, de úgy repülnek az idők, nem, egy kicsit talán régebben, talán inkább 2 év volt az. Akkoriban szerintem ilyen 6-700 zas ismerettségem volt a Facebookon, és az Instagramon meg talán 100. Nem tudom, azzal nem foglalkoztam, mert úgy éreztem, hogy az öreg vagyok. És a TikTokom nem volt természetesen, mert azt gondoltam, hogy na, az az a platform, ahova soha. Tehát, hogy oda soha. És és képzeljétek el, hogy tényleg szépen, ahogy tanfolyamokat elvégeztem, meg hát ugye nem arra használtam egyáltalán ezeket a felületeket, ahogy mondtam, hogy én pénzt keressek, vagy klienst keressek, teljesen más célból működtek, és akkor elkezdtem tényleg tudatosan építeni az oldalakat, meg tudatosan tartalmakat készíteni, tudtam, hogy én szeretnék több országban is dolgozni, én külföldre is tényleg elkezdtem kommunikálni, és tényleg tudatosan sztoriztam, tudatosan posztam, és hát hogy azt hiszem, hogy olyan 2000-valahány százas követő táborom volt, amikor, de akkor én már pénzt kerestem a social médiával, tehát akkor már jöttek az eredmények, jöttek a megkeresések, tényleg azt láttam, hogy egy-egy sztorimba 4-500-an is megnézik, hogy miről beszélek, nagyon sokan rám írtak, hogy mi ez, küldjek több információt, elkezdtem felépíteni egy közösséget, egy zárt csoportot, és ott már kifejezetten arról kommunikáltam, hogy mik ezek a megoldások, amiket én imádok, például ezt a finom szépségitalt, és akkor már tényleg így már így pénzt is kerestem belőle, és időközben külföldre tudtunk költözni, ugye, és akkor én ott elkezdtem nemzetközi szinten dolgozni, és nemzetközi szinten segíteni a hölgyeknek, és ez csak a social médián keresztül, úgyhogy tényleg mostanra már 6 országban van vendégem, 6-7, attól függ milyen hónapban ki, hogy rendeli a kis italát, a kis szépségápolási eszközeit, vagy termékeit, és aztán egy idő után azt gondoltam, hogy hát ugye mondták a Mónikáik, hogy a TikTokban nagy fantázia van, és hogy érdemes, ja bocsánat, hogy még itt egy szösszenet, hogy nekem ugye ott a 2000-valahány százas pénzkeresős lendületben levő
Facebookomat idén januárban zárolták, és az egészet elvesztettem. Az elég sokkoló volt, és egyébként hát tanultuk a Mónikáiktól sokszor, hogy nem lehet ennyire kiszolgáltatva lenni, hogy ott építed a munkádat, a klienseidet, segítesz egy csomó mindenkinek, és igazából jött egy ilyen krak, és mindent elvesztettem. Tehát, hogy természetesen nem voltak meg az e-mail címek, természetesen nem voltak meg a telefonszámok, pedig számtalanszor mondta Mónika, hogy WhatsAppra hozzuk át az érdeklődőket, meg a klienseket, meg a vendégeinket, akikkel online kommunikálunk, mert hogy az biztos, az megmarad nekünk. Úgyhogy én ott elkezdtem újraépíteni, és mostanra azt hiszem, hogy 1100-1200 követőm van a Facebookon. Igen, most éppen azt nézem, hogy ez a... Most egy nagyon rövid zárójel, figyeljétek, hogy milyen sok évbe telt, amíg kiépítette a Zsuska egy 2000 pluszos követőtábort. 10 év volt, vagy nem tudom, 10 pár. És nézzetek meg, hogy januárban blokkolták, ott volt neki egy pici megállása, hogy igen, nem, mi történjen. Tehát ott elment egy hónap azon, hogy most tehát egy hónap, ahol gondolkodott, hogy újra csinálja, megvárja, hát ha visszaadják, Így, hát ha nem. így van. Tehát február vége, vegyük március elején, hogy elkezdte, március, április, május, június. Júniusban, atya ég, kirázott a hideg gyerekek, és nézzétek meg, 1000 követője van, és szerintem most ez még céltudatosabb, ugye? Igen, abszolút, abszolút. Egy kicsit átgondoltam, hogy akkor ha már így hozta a sors, hogy újraépítem az egészet, akkor tényleg nagyon tudatosan kezdtem el építeni, és én nagyon-nagyon szívügyem az, hogy tényleg a szépségipari szakembereknek megmutassam ezt az egész lehetőséget, és elég célirányosan építem tényleg a posztjaimat és a sztoriaimat is, és ezért nagyon sok szakmabelivel kapcsolódunk már, illetve ahogy felmentem a TikTokra, amiről ugye azt mondtam, hogy soha az életbe, hát nagyon viszonylag hamar azt gondolom, tényleg virális videóim lettek, és hát a legutolsó videóm az valami elképesztő. Egyébként nagyon jól lejött az számomra is, és kikristályosodott, Tehát a hogy zéróról kezdted, ugye? Tehát nulla követő, ugye? igen, abszolút. Egy éve mennyi? Egy éve körülbelül, igen, azt gondolom, hogy ott 2024 harmadik hó talán, igen. És hát itt tartunk most, hogy 1700-1800 követ, és ott van egy 90 ezres megtekintési videó, és azon azt hiszem, hogy 700 valahány üzenet van. Igen, ott van egy 15 ezres, 731 ember üzent nekem, hogy mi ez a megoldás, amiről beszélek a videón, és segíts. És hát igen, van egy pár ilyen több ezres, 30 ezres, 40 ezres, 50 ez nem is tudom most, hát tényleg ezzel a 9 dolgozom éppen. Ugye nekem cél volt az, hogy nem szeretnék már új vendéget a kozmetikába, mert hogy nem fér be a vendég, és én így 30 év után úgy gondoltam, hogy egy picit most már azért lazítani szeretnék az effektív szakmai kétkezi munkán, és én ezt most nagyon élvezem, hogy az emberek engem keresnek meg, és kíváncsiak az én megoldásomra, és bizony ezzel tényleg pénzt lehet keresni, és akkor is pénzt lehet keresni, ha én megismertetem ezzel a termékkel a vendéget, és aztán ő rendeli magának szépen, ahhoz már én nem is feltétlenül kellek, de természetesen az elején nagyon, nagyon jó érzés, hogy a bizalmukkal tényleg megkeresnek az emberek, és így kapcsolódnak hozzám, nagyon sok pozitív visszajelzést kapok, úgyhogy nagyon izgalmas ez az út, és én nagyon élvezem, és tényleg én jó szívvel tudom ajánlani annak is, aki pályakezdő szakember, mert szerintem soha nem volt ennyire könnyű vendégkört építeni, mint a social felületekkel, mert én emlékszem rá, hogy hónapokig ültünk úgy a szalonon belül, hogy a kutya nem nyitotta ránk az ajtót, és csak türelemmel vártál, villogott a kozmetika, mert minden gyönyörű volt, és vártad, hogy hát, ha rányitja valaki az ajtót, vagy hát, ha a fodrász beküld egy vendéget, úristen, hát, vagy tényleg megvetted a papír nyomtatott újságot, és megnézted, hogy hol vannak kiadó kozmetikák, és akkor abba bíztál, hogy most olyat találsz, ahol aztán lesz forgalom, lesz vendég. Nagyon kemény dió volt, na hát ehhez képest most, ha valaki ügyesen elsajátítja ezeket a trükköket, tippeket, amiket tényleg itt a Beauty Tech Akadémián is, illetve a NUMMG Social Lab-ben megtanulhattok, hát akkor szerintem
pár hónap alatt lehet vendégkört építeni, én ezt őszintén ezt gondolom. Tehát pályakezdőknek is zseni, ha meg egy picit vissza akarsz venni, és élvezni azt, hogy rajtad függetlenül is, a szaladon kívül is van fizetésed, akkor erre is egy nagyon jó megoldás. Ahogy halljátok, most ugye itt látjátok a Zsuskát, most megmutatom nektek, hogy a Zsuska, akivel együtt dolgozik a Beauty Tech Akadémia projekten, a Horváth Zsuzsi, ő most végezte el az egész csapatával ezt a képzést, a múlt vasárnap volt meg az első 5 órás Zoom, és utána elkezdtek a csajok tudatosan a social médiában lenni. Most csak egy szösszenetet szeretnék nektek bemutatni. A Horváth Zsuzsi, ő igazából tegnap rakta ki, a tegnap előtt rakta ki az első tudatos reelsét. Nézzétek meg, tehát nagy általánosságban 475, tehát ilyen megtekintései voltak. A kurzus elvégzése után nézzétek meg, hogy itt, tehát ez volt az első videó, 2180, és nézzétek a második videó, 239 ezer. Mert Úristen! tudta pontosan, hogyan kell kirakni. Ez hatalmas dolog, amikor valakinek 809, tehát ez kevesebb volt, amúgy 700 valami volt, tehát már nőtt a követői tábor is. Tehát, hogy erre nagyon, erre van, na igen, ez a Zsuzsi, most megmutatom nektek akik elvégezték tehát ezt az 5 órás kurzus, csak azért, hogy egy picit lássatok eredményeket is. Ott volt a Viki, ő is egy kozmetikus hölgy, ma délután rakta ki az első célzott videóját, és nézzétek meg, ilyen 400 ilyen elérései voltak, nézzétek meg, most rakta ki körülbelül 4 órája, több mint 10 000 a megtekintése, és figyeled, nézd meg mennyi komment, már 56 komment, és mindenki gyönyörűen kommenteli azt a bizonyos dolgot, amit ő kér a Reelsbe. És akkor még egyet megmutatok a Juditot, a Judit is most végezte el a kurzust, tehát nagyon az elején vannak, jó, tehát nagyon-nagyon az elején vannak ezek a hölgyek, tehát a Zsuska, ő már tehát, nagyon messze van, ők most kezdték, jó, tehát egy hete, hogy dolgozunk együtt, nézzétek meg, ugyanúgy ez a hölgy is céltudatosan kitette a kis reelsét, egy reels, és 79 komment, 79, és céltudatosan 7130 megtekintés, és nyugodtan meg lehet nézni a többi, tehát a többi ilyen kevesebb megtekintésekkel. Tehát szerintem a számok magukért beszélnek, nézzétek meg a Zsuskát, hogy csak így bólogat, jó? Én most kezdtem el a TikTokot, letöröltem az én TikTokomat, teljesen újra kezdtem, nem szóltam senkinek, önmagamon akartam tesztelni, hogy még elég ügyes vagyok-e ahhoz, hogy tanítani tudjak, és azért letöröltem a sajátomat, 1 hónapja kezdtem el építeni az újat, jó? Minden nap egyet posztolok, figyeljétek, a 14 ezres, 153 ezres, 4000, de nézzétek meg, hogy 4000, de mennyi komment van rajta. Tehát nem feltétlenül nagy kell legyen, milliós kell legyen a nézettség, Uh-huh. a lényeg a komment, a megosztás, a szívecske. És ezt tanítjuk meg, hogy ezt te hogyan tudod megcsinálni, és hogyan tudsz ebből tényleg egy bizniszt felépíteni. Itt van egy 104 ezres megtekintés, és nézzetek meg, hogy hány komment, hány like, hány mentés van rajta. Őrület! Zseniális! A páromnak is újra csináltattam az egészet, 2 videó, második videó már 30 ezres. Tehát ezek csak egy ilyen belső insightok, hogy hogyan tudsz tényleg, hogyha egy kicsit kíváncsi vagy, és tényleg egy picit oda teszed magad, milyen számokat tudunk elérni. És itt senki nem volt a social médiának a guruja, mindenki az Zero-ról kezdte, nekem igazából Instagramon volt 237 követővel, és azt sem tudtam, hogy van Instagramon, tehát innen indultunk. Zsuska, egy utolsó kérdés, mennyire nehéz volt beiktatni a social médiát az életedbe? Tehát mennyire tudná mondjuk egy szakember, aki fél tőle, nem nagyon szereti, miért más ez, mint ahogy gondolják, hogy működik? Uh-huh.
Hát szerintem ez korosztályfüggő is, azt gondolom, meg nyilván személyiségfüggő is. Azt tudnotok kell, hogy mindenki csak annyit mutat meg a social médiából, magából, amennyi neki jól esik, tehát, hogy tényleg addig mész el, ami neked nem okoz gondot, és ez valahogy egyre természetesebbé válik. Eleinte nekem is nagyon nehéz volt akár egy élő videót, vagy egy reels megcsinálni, tényleg 2 óráig elbohóckodtam vele, mire felirat, mire a hú, ez nem elég, az se. És ezért nem kell mindig az extrán tökéletesre gyúrni, inkább az a fontos, hogy azok a sarokpontok, amiket megtanítanak Mónikáik, azok egy jó húk, tényleg egy jó szövegezés, a felirat, tehát ezek a fontosak, és aztán annyira bele lehet jönni, hogy én most már azt vettem észre magamon, hogy a kozmetikában igazából meg olyan applikációk, olyan alkalmazásokat tanítotok meg, amivel olyan eszközöket, amivel sokkal egyszerűbb elkészíteni, és tényleg azt vettem észre, hogy a kozmetikában akár 10 perc alatt össze tudok már rakni egy reels, amit aztán elengedem az útjára, és tényleg teszi a dolgát, és helyettem dolgozik konkrétan. Úgyhogy én tényleg arra tudok biztatni mindenkit, hogy látjátok, én is azt mondom, hogy soha büdös élve a TikTokra never ever, és Én 700 is. meg, hogy mi az a megoldás, amit nyújtok, és én ebből egy csomó pénzt fogok keresni, és egy csomó embernek fogok segíteni. Ott én például a hegesbőrökre nyújtok extrán klassz megoldást, és nagyon sok ember bajban van. Úgyhogy ez a lényeg, hogy ezt meg lehet tanulni, és egyre ügyesebb leszel, és egyre természetesebb lesz. És azt gondolom, hogy aki fiatal, annak egy picit könnyebb dolga van, de tényleg, mert ők sokkal jobban benne vannak ebbe a szelfizésbe, meg a kamerázásba, meg a vágásba, meg a trükkökbe, de ez egy tanulható dolog mindenkinek, és szerintem én is nagyon sokat fejlődtem, és sokkal könnyedebb. Rengeteget. Amúgy nagyon sokszor az a meglátásom, ahogy most mondja a Zsuska, hogy a fiataloknak egyszerűbb. A fiataloknál egyszerűbb, de viszont nem tudják a stratégiát. Tehát ők úgy gondolják, hogy csinálnak egy szép vállós fotót vagy videót, és az high performance lesz. Nem. Tehát hiába vagy szép, dekoratív, és úgy gondolod, hogy tartalmat készítesz, hogyha abból te pénzt nem keresel, abban nincsen stratégia, abból te nem tudsz megélni. Az egy dolog, hogy ügyesen ott el vagy, és kapsz lájkokat rá, és kommenteket, de abból neked nincs egy bevételed. Nekünk az a célunk, hogy a fiatalokat is átneveljük, az idősebb korosztályt, nem is idősebb, az érettebb korosztályt elnézést kivágjuk. Mária, légy szíves, vágd ezt ki. Tehát a, az Az érettebb érettebb korosztály az? korosztályt viszont megtanítjuk, hogy nem kell félni, hanem azt a sok tudást át kell adni, és értéket adunk. Van egy fantasztikus programunk, az a neve, hogy 1000 eurós challenge, ebből szerintem nagyon-nagyon ott vagyunk, nagyon duplikálható, fantasztikusan toljuk. Zsuska, milyen volt megkeresni az első 1000 euródat? Mennyire volt nehéz a social médián keresztül? Hát igazából eleinte egy kicsit nehézkes volt, és aztán azt kell, hogy mondjam, hogy a végére igazából észre sem vettem, mert én nem vagyok a számok embere, és nem volt az, hogy írom, és akkor egyszer csak hopp, most végre, de amikor így egyszer tényleg azt mondom, hogy oké, akkor most gondold végig, Zsuska, hogy mi történt eddig, és megvan az, úgyhogy jó érzés a pozitív visszajelzés, meg jó érzés, amikor természetesen valamilyen értékesítés folyik, és tudod, hogy jó helyre ment az a termék, és sokkal magabiztosabban kommunikálok, és ezáltal sokkal több sikerélményem van eladás szempontból is, úgyhogy jó érzés. Szóval ennek az egész kurzusnak minden szónak ugye egy a vége, ennek az a lényege, hogy megtanítsunk téged, hogy hogyan vidd fel a szalonodat, a szolgáltatásodat a social médiába úgy, hogy te értéket adsz nap mint nap, és közösséget építesz. Tehát egy olyan közösséget, aki számít rád, aki ott van veled, akinek, hogyha valamilyen baja van, akkor rád mer írni. Zsuska, figyelj, képzeld el, kijött 2 pattanásom, mit csináljak? Vagy valakinek haj problémája van, figyelj, Csilla, elkezdett hullni a hajam, Jézusom, most mi van? És ezt jelenti, hogy közösség, amikor a kliens szívesen ír
az ő úgymond a bizalmi szakemberének, hogy figyelj, problémám van, segítesz, igen. És ezt tudjuk kialakítani ezeken a lépésről lépésre lebontva, hogy hogyan tudsz egy, virális lenni, kettő, kommenteket kapni, három, a kommenteket átalakítani, vagy szalon kliensekké, vagy digitális kliensekké, hogyha van ugye egy terméked, amit eladsz, utána őket hogyan tudod átalakítani egy közösségé, hogyan működnek a csoportok, és ez lesz egy rendszer, ami folytatódik. Úgyhogy, és ezt megtanítjuk azt, hogy élvezettel csinál. Tehát, hogy tényleg, ezt a németnek van egy gyönyörű szava, az a szó, hogy Leidenschaft, magyarul nincs, pedig a magyarnak nagyon sok szép kifejezése van erre, pont, hogy nincs, de ennek pont az a lényege, hogy te teljes szívvel csinálod a te oldaladat, és ezt senki nem fogja tudni neked megcsinálni, egy harmadik fél, mert neki pénz az, hogy Nemes Budavári Zsuskának csinál meg az oldalát, minden nap tegyen fel egy posztot. Ennyi. De az érzelem, a tudás, a szeretet, az energia, az tőled jön. És ezt tanulod meg. Szerintem nagyon izgalmas az új kurzus, 5 óra teljesen személyre szabott Zoom hívás, ahol személyre szabottan megnézzük, megbeszéljük, hogy hogyan indulj el, és utána kapsz egy 10 napos tervet, amit hogyha te követsz pontosan, onnantól kezdve ez csak szépen kezded és végzed, kezded és végzed. Én végigfogom a kezedet, úgy, ahogy a Zsuska mondta, és gyönyörűen utánkövetlek, kijavítom, ha valamit nem jól csináltál, mondom, hogy figyelj, ez oké, de következőkor csináld így, és így fogsz hatalmas sikereket elérni. Aztán már, mikor nagyon ügyes vagy, és nagyon jól tudod, csak egyszerűen eltűnök, és néha egy hónapban egyszer megnézem, hogy milyen jól haladsz. Úgyhogy fantasztikus program szerintem, szerintem mindenkinek szüksége van erre, aki szépségiparba dolgozik, és tényleg csak nektek lett megálmodva, megcsinálva, úgyhogy hatalmas szeretettel várunk rá. Zsuska, egy utolsó mondat, és akkor mit üzensz a szépségiparba dolgozó szakembereknek? Hát az, hogyha gyorsítósávra akarnak kerülni, akkor minél előbb jelentkezzenek be hozzátok, és minél előbb jöjjenek el az akadémiára, nézzenek körül, mert így tényleg ilyen begyújtjuk a rakétákat, és sokkal eredményesebb tudok lenni, és ne féljetek, mert nem ördöngőség. Szóval globális üzletre fel, mindenkinek kívánunk rengeteg klienst, kívánjuk, hogy a social médiában ne csak virálisak legyetek, hanem az tényleg legalább 1000 eurót kitermelje hetente nektek, és ezt kívánjuk nektek a Zsuskával, és hát a cél az, hogy megtanítsunk minden szépségiparba dolgozó szakembert, hogy hogyan tud egy év alatt 1 millió dollárt keresni. Lehet, hogy ez most még egyelőre túl soknak tűnik, de hogyha a social médiát megértitek, akkor egyre közelebb fog kerülni, és már nem a pénz lesz a fontos, hanem az, hogy azok a profilok háta mögött emberi életek vannak, akik szenvednek a bőrük miatt, a hajuk miatt, a testük miatt, az egészségük miatt, és neked ott van a nagy tudásod, és te a tudásoddal tovább tudod úgy segíteni, hogy mondjuk nem Budapesten él az a személy, hanem Németországnak egy kis falujába, mert oda kellett kivándoroljon, hogy a megélhetéséért dolgozzon. Úgyhogy kívánok jó gondolkodást, várunk a kurzuson, és hatalmas nagy szeretettel, meg mindennel is, úgyhogy köszönjük szépen, Zsuska, köszönöm szépen, hogy itt voltál, köszönöm szépen, hogy elmondtad az élményeidet, és hát mi amúgy is találkozunk a 100K Challenge-en. Sziasztok! Sziasztok!